Sziasztok! Ez a felvétel Kormány Krisztián egyes szintű légzésterapeuta képzésének vizsga feladatához készül, mint segédanyag, ahhoz, hogy a Windows operációs rendszerben és az alatta futó Zoomon milyen beállításokat, audio beállításokat kell tenni ahhoz, hogy a vizsgafelvétel sikerüljön. Ehhez a következőt kell tenned. Először is le kell ellenőrizni, hogy a gépnek a rendszerében éppen milyen média beállítások vannak. Ide rámegyünk a kis hangszóróra, hangszóró, megnézzük, hogy bent éppen mi van, milyen lehetőségeink vannak. Itt látjuk, hogy van egy lehetőség, ami a gépnek a saját hangkártyáján keresztül vezérelt mikrofon, illetve hangszóró beállítás lehet választani, illetve ha van csatlakozva headset, headphone, akkor azt lehet kiválasztani, most ezt fogjuk megtenni. De ki lehet választani a másikat is, semmi probléma. A következő, amit tenni érdemes, az az, hogy kiválasztjuk azt a hanganyagot, amivel szeretnénk dolgozni, amivel a vizsgafeladatot szeretnénk elvégezni. Ez egy MP3-as fájl, amikor simán rákattintunk az Explorerbe, akkor meg fogja nyitni ezt a fájlt a Windowsnak a saját média lejátszójával. Mivel itt nincsen hangkép a lejátszáshoz, itt érdemes előre a időpontokat rögzíteni, vagy betanulni, hogy hol fognak bekövetkezni a ritmikus légzés, hol kezdődik, hol fejeződik be, a légzés visszatartás hol kezdődik, hol fejeződik be, hogy a megfelelő utasításokat ki tudjuk adni. Természetesen nem csak ezt lehet használni, hanem használhatunk más lejátszót is, például használhatjuk az Audacity-t is, hogy azt letöltöttük. Megnyitjuk az Audacity-t, és ott a fájl használatánál beimportáljuk az audiót, egy audiofájlt, ott kiválasztjuk ugye a megfelelő helyet, kiválasztjuk a megfelelő audiofájlt, kinyitjuk, beimportáljuk, és itt látszik gyönyörűen a hangkép, és itt jobban látszik az, hogy mikor kezdődnek a légzés ritmikák, illetve mikor kezdődnek a légzés szünetek. És ez egy picit talán jobban orientál minket az utasítások, vagy a vezetésben. Ezeket nem zárjuk be, csak lekicsinyítjük ezt a két fájlt, és megnyitjuk a zoomot. A zoom megnyitásánál először a beállításokra megyünk, azon belül is az audio beállításokra. Ott kiválasztjuk a hangszórónál azt, hogy most éppen a headsetet fogjuk használni, de itt kiválaszthatjuk azt is, hogy a gépnek a saját hangszóróját használjuk, de akkor nem is fog nyilván fölkínálni másra, hogyha nincs bedugva a headset. Illetve a mikrofonnál is, mivel a rendszerben be van állítva
A headset így automatikusan ezt fogja kínálni, de kiválaszthatjuk magát a gépnek a saját mikrofonját is. Itt látjuk, hogy ha beszélünk, hogy milyen hangerővel a hangunk milyen hangerővel jelenik meg. Itt a potméteren, és beállíthatjuk is, azt is beállíthatjuk, hogy milyen erősséggel jelenjen meg, vagy halljuk a fülünkbe a visszahangot. Ami itt egy nagyon fontos beállítás, az, hogy a zajszűrés a legalacsonyabbra állítsuk, a low-ra, mert így fogjuk tudni a utasításoknál, ha használjuk a, a légzés szívás, illetve a kifújás, tehát amikor beszívjuk a levegőt, vagy kifújjuk a levegőt, akkor ezzel a beállítással fog megjelenni a hangminta a felvételen. Ha nem ez van beállítva, akkor ez egyszerűen nem fog megjelenni, úgyhogy ezt érdemes beállítani ide. Jó, ha ezzel meg vagyunk, akkor ezt le is zárhatjuk, és elkezdhetjük magát a Zoom-nak a megnyitását. Itt rá fog kérdezni, hogy mivel csatlakozzunk, komputer audióval. Kinyitjuk magát a képernyőt. Két gombot fogunk itt használni, a képernyő megosztást, a share screen-t és a recordingot, tehát a felvételt. Először rámegyünk a képernyő megosztásra. Itt ugye fölkínálja nekünk az Audacity-t is, meg fölkínálja a Media Player-t is. Mi most épp válaszoljuk akkor a Media Player-t, hogy ezt szeretnénk majd megosztani, illetve ez az alapbeállításoknál, illetve a advanced beállításoknál, haladó beállításoknál a computer audiót kell még hozzá kiválasztanunk, és már mehet is a megosztás, a share. Itt meg is jelenik az, hogy megosztásban vagyunk. Akár itt el is indíthatjuk már a felvételt a recordommal. Ez itt meg is jelenik nekünk, úgyhogy innentől kezdve, amit mondunk, az már a felvételbe fog bekerülni. Elindíthatjuk a hanganyagunkat is, tehát a zenénket is, és elkezdhetjünk utasításnak megfelelően végigvezetni a, a, a ritmikus légzésünket. Ezt most nem fogjuk végigvárni, ezt most akkor leállítottuk, és ha befejeződött a guide-olásunk, akkor leállítjuk a felvételt, leállíthatjuk a megosztást, sőt, leállíthatjuk az egész zoomot, ki is léphetünk belőle, és ilyenkor automatikusan konvertálja, vagy előállítja azt a média fájlt, azt a videó fájlt, ami majd ez egy MP4-es kiterjesztésű fájlt, ami tartalmazza azt a felvételt, amit majd mint vizsgafeladat most fölvettünk, és el kell küldeni a Krisztiánnak. Ez egyébként a dokumentumok alatt fogjuk megtalálni, ott van egy Zoom mappa, ha a Zoom mappát kinyitjuk, akkor a megfelelő felvétellel, illetve az időpont és tehát a nap és az időpont megjegyzésével ugye fölcímkéz nekünk egy mappát, és azon belül találjuk meg ezt a videót, amit el kell küldeni. Ezt vissza is nézhetjük természetesen, és akkor ugye itt végighallgathatjuk, hogy mit produkáltunk, ha tetszik, akkor beküldjük, ha nem, akkor meg lehet újból felvételt készíteni erről. Jó, ha ezzel megvagyunk, akkor gyakorlatilag bezárhatunk mindent is, és sok sikert a vizsgához, és remélem, hogy hasznos volt ez a link, illetve ez a felvétel.